Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ma megint egy Excel trükköt hoztam nektek, hiszen aki Excelben dolgozik, az jól tudja, hogy egy-egy apróság is nagyon meg tudja könnyíteni az életünket. Előfordul, hogy óriási adathalmazokkal kell dolgoznunk, ott tényleg hatalmas segítség ez a kis trükk, de egy egyszerű Excel táblázatban is meg tudja könnyíteni és gyorsítani a munkánkat. Ugye előfordul, hogy Excelben egy teljes sort vagy oszlopot ki kell jelölnünk, de ennek a sornak, oszlopnak egy konkrét cellához kell kapcsolódnia, tehát egy cellának a sorát vagy oszlopát kell kijelölnünk. Ez a legegyszerűbben úgy történhet, hogyha megtaláltuk a cellát, rákattintunk, és a sor kijelöléséhez megnyomjuk a Shift gombot, és a Shift nyomvatartása mellett a szóközt, akkor kijelöli a teljes sort ahhoz a cellához kapcsolódóan, ahol ugye a kurzorunk állt. Ezt a kijelölést tovább tudjuk bővíteni, ha a Shift gombot újra lenyomjuk, nyomva tartjuk, és közben a billentyűzetünkön lévő nyilacskákkal lefelé vagy felfelé haladunk, akkor tudjuk bővíteni ezt a kijelölést. Ugyanezzel vagyis hasonló módszerrel lehet kijelölni oszlopot is, csak ott nem a Shift, hanem a Ctrl billentyűt kell nyomva tartani, tehát rátaláltunk a cellánkra, lenyomjuk a Ctrl billentyűt, és a szóköz megnyomásával már ki is jelöltük a teljes oszlopot, és itt is ugyanúgy, ha a Shift gombot lenyomjuk, és a nyilakkal mozgunk oldalra, akkor tovább tudjuk bővíteni a kijelölésünket. Ez szerintem egy nagy segítség lehet egy Excel táblázat használata során. Köszönöm, hogy itt voltatok, hamarosan jelentkezek újabb trükk videóval, addig is kövessetek Facebookon, Instagramon, vagy belátogassatok el a weboldalamra. Sziasztok!